Beszélgetésne. A beszélgetésnek a javasolt időtartama körülbelül 1 óra, olyan 35 perc maga az előadás éles része, és aztán a gyakorlati ö, rész az kérdésekkel és beszélgetéssel fog telni. Mai napon itt van velem kiváló kollégám, Fazekas Gergő, vagy Greg, aki az e-mail marketing specialistánk, és ő fog ma elkísérni minket ebbe az érdekes világba, ami talán a legrégebbi része. Régebbi az e-mail, mint maga a commercial internet, tehát ha szigorúan vesszük, öregebb kommunikációs forma, mint az e-mail. De mondj egy pár szót te is, Greg. Így van, szerintem sokkal öregebb az e-mail, mint nagyon sokan itt a hívásban, vagy itt a webináron. Ha jól Nálam emlékszem, biztos. akkor a 72-ben küldték az első e-mailt, és azóta töretlenül We are teljesít going ez a strong. platform. Így van, így van, így van, de alapvetően e-mail marketinget, tehát marketingre az e-mailt azt a 90-es években kezdték el használni, amikor ugye az internet jobban elterjedt, és eleinte senki nem hitt benne. Kicsit minden marketing trenddel, vagy marketing technológiával ez így van, hogy senki nem hitt benne, mert mindenki úgy volt vele, hogy ki fog e-mailt olvasni, és az alapján vásárolni, vagy bármit csinálni egy céggel. Hát aztán Egész jól alakult a azóta dolog. így van, így van, így van, így van, az e-mail azóta egy nagyon stabil és nagyon állandó része ennek a marketing mixnek. De mielőtt belevágunk a beszélgetésbe, egy pár szóban, nagyon röviden emlékeztetlek titeket, hogy mindezzel együtt kérlek szóljatok hozzá, a kérdések segítenek abban, hogy rólatok szóljon ez a beszélgetés, és igazán mm, a ti problémáitokat is megválaszoljuk. Valamint készültünk egy szavazással, ami segít egy picit kontextusba helyezni a mai beszélgetést. Az előadás aktív része után érintjük ezeket, ez a 3 kérdés már látható is a képernyőtökön. Kérlek, hogy ezt pipáljátok végig a beszélgetés alatt, és a végén átnézzük őket. És amúgy pedig abszolút bátorítalak titeket a kérdezésre, de kezdjük is el, és nézzük meg, hogy hogy is néz ki a m- ma legfontosabb elem, vagy miért, még mielőtt belevágunk, csak egy ilyen nagyon alapindító gondolat, hogy olyan 2004 körül, amikor elkezdtem foglalkozni marketinggel, már Wolf Gábor, vagy ki akkoriban csinálta ezt a navigátort, és már tudom, hogy akkor mondta, hogy nagyon jó lesz az e-mail, és nekem nagyon tetszett ez az egész e-mailes kommunikáció akkor is, és volt több olyan szakértő, SEO-sok főleg, akikkel akkoriban beszéltem, és mondták, hogy hát figyelj, ez az e-mail ez felejtős, ennek leáldozott. És aztán eltelt 20 év, és a mai napig talán a legerősebb, de az egyik legerősebb biztos értékesítő forma a, hát az e-mail, a marketing csatornák közül. De hogy látod, mi ma a legfontosabb az e-mail marketingben? Ma a legfontosabb az igazából tovább finomítani az eszközöket és azt az adatgyűjtést, amit most már pár éve azért lehet látni, hogy nagyon komolyan kell venni. Tehát, hogy egy e-mail marketing stratégia az nem abból áll, hogy összegyűjtök e-mail címeket, esetleg neveket, és akkor azok alapján kiküldöm ugyanazt a szöveget mindenkinek, hanem nagyon fontos az, hogy minél többet megtudjak a közönségemről, minél személyesebb kommunikációt alakítsak ki velük, és minél relevánsabb tartalmakat küldjünk nekik. Ugye ez két dolog miatt fontos. Az egyik az, hogy mindenki rengeteg e-mailt kap minden nap, tehát hogy ebből az zajból kitűnni egyre nehezebb, viszont az is igaz, hogy az e-mail továbbra is, tehát hogy tehát hogy a zaj és minden ellenére
továbbra is egy olyan személyes kommunikáció, amit az emberek komolyan vesznek és használnak. Tehát, hogyha valaki ki tud lépni ebből a zajból, vagy ki tud tűnni ebből a zajból, akkor viszont egy olyan közönséget ér el, aki sokkal lojálisabb, sokkal aktívabb, és sokkal értékesebb, mint szinte bárhol. Nézzük meg a trendeket, hogy a, mi az a négy fő szempont gyakorlatilag, amivel készültünk, vagy készültél erre a mai napra. Négy témát fogunk érinteni, főleg az AI körül beszélgetünk itt is, mert óhatatlanul ezt a disziplinát is megreformálja az AI, és sok tekintetben újra gondolja, de azért beszélgetünk a mobil optimalizáltságról, interaktív elemekről. Itt azt mondom, hogy a felkészülő beszélgetésünkben ezt az ASP technológiát kérdeztem is, meg különböző adatvezérelt kampányokról. Nézzük meg őket mélyebben, főleg az AI-os kérdést. Igen, Hogy tehát, néz ki hogy az AI most az e-mail marketingben? Aha. Az AI jelen pillanatban e-mail szempontból egy picit hátrébb van, mint sok más platformon. Ennek az az oka, Oké. hogy az e-mail infrastruktúra és az e-mail szabályozottsága az sokkal zártabb. Tehát rengeteg platformban ugyanaköré a technológia köré építve, az adatvédelem az e-mailnél talán még fontosabb és még szigorúbb, mint más csatornákon, mivel az e-mail az e-mail cím az egy személyes adatnak minősül egyre inkább, és és emiatt az AI-nak a bevezetése, az AI-nak a hozzáhangolása egy olyan rendszerhez, amiben nem engedheted szabadon azt a modellt, hogy adatot gyűjtsön. Viszont ahhoz, hogy csak azon az adaton trenírozd, ahhoz nincs elég adat a legtöbb cégnél, ezért ez egy technológiai kihívás elsősorban, hogy hogyan építik be az AI-t, de egyre több nagy platform rak be AI feature-öket, amik, ha nem is teljes AI capability-t adnak az e-mail marketingnek, de egyre több dolgot lehet automatizálni velük, egyre több adatot tudnak korrelálni és összegyűjteni, amit amúgy manuálisan nagyon sokáig tartana. Nyilván tudnak segíteni abban, hogy mikor érdemes kiküldeni, adott esetben templéteket építeni, illetve nyilván a szöveget hozzá igazítani az olvasókhoz. Ehhez nyilván tehát ezt ki kell szolgálni megfelelő adatmennyiséggel és adatgyűjtéssel, ami nem csak az e-mail platformon múlik, hanem az e-mail alkalmazásán is, de egyértelmű az a trend, hogy az AI hatalmas szerepet fog játszani az e-mail marketingben is, és nagyon-nagyon sok, nagyon nagy befektetéseket eszközölnek az e-mail platform üzemeltetői, az e-mail platformok üzemeltetői. Beszéljünk egy kicsit a lehetőség és a valóság kontrasztjáról, Hm? hogyha a lehetőséget elképzelem. Itt azért arról beszélünk, hogy olyan típusú személyre szabott üzeneteknek van realitása, ahol az ember e-mail címe, a felhasználói profilja, az esetlegesen így megszerzett keresési előzmények vagy interakciók az e-mailen keresztül lehetővé teszik azt, hogy idővel olyan mértékű személyre szabott üzeneteket küldjünk ki, ahol minden ember az ő saját tevékenysége, preferenciái alapján fog üzeneteket kapni, és már nem lesznek Igen. ilyen templetizált levelek. De ehhez képest mi a mai valóság, ami ebből már mondjuk jó eséllyel elérhető? Jelenleg, ami már elérhető, és ami már eléggé kiforrottnak is tűnik, mert nagyon sok ilyen beta feature van, ami vagy működik, vagy nem. Az egyik ilyen, ami nagyon sokat tud segíteni, ez az adaptív küldés. Tehát, Ez hogy mit jelent? a historikus adatok alapján úgy küldi ki tehát nem meghatározom, hogy mondjuk délután 4-kor küldjem ki az e-mailt, hanem azt mondom a platformnak, hogy adaptívan küld ki, és ő meg fogja nézni, hogy adott e-mail cím, vagy adott kontakt mikor szokott e-mailt olvasni, mikor van a legnagyobb esély arra, hogy klikkel benne, mert lehet, hogy elolvassa 4-kor, de klikkelni
reggel 9-kor fog, akkor inkább elküldöm neki reggel 9-kor vagy fél 9-kor, és ezt így adaptívan, tehát hogy nem egy időablakban, vagy egy Ja, hogy időpontban egy órán küldöm belül ki, kimegy így minden. van, hanem mindenkinek az időzónájához, olvasási preferenciáihoz abszolút hozzászabva, mert ez az adat, ez létezik, ez lekövethető, és erre lehet építeni. A másik ilyen, amit ez talán a legerősebb. A másik ilyen az, azt még bétában láttam csak, de nagyon ígéretes. Ugye mindenki megpróbálja a saját brandjéhez szabni az e-maileket, és beszéltünk róla, Igen. hogy templetizálni az e-maileket. Vannak már olyan e-mail platformok, talán a MailChimp-nél láttam, illetve az ActiveCampaign-nél is láttam ilyet, hogy templétet összerakni, ami bizonyos paramétereken belül megpróbálja a design elemeket úgy strukturálni, hogy az egy adott kontakthoz illeszkedjen. Ez még nagyon gyerekcipőben jár, de ez is egy ilyen lehet. Tehát, hogyha valaki nem szeret olvasni, de szeret egyből gombra kattintani, akkor egy olyan struktúrált e-mailt kap, ha viszont valaki jobban szereti végigolvasni az e-mailt, és utána kattintani, akkor azt is lehet, tehát, hogy ezt is testre lehet szabni egy idő után. És ezek még azért abszolút az első verziók, tehát itt arról Igen, nem igen, beszélünk, igen. hogy mondjuk az, hogy ő milyen blogcikkeket olvasott, az egy CRM-szerű rendszerbe vissza van vezetve a felhasználóhoz, és azt utána szignálozni lehessen. És olyan tartalmakból preferáltabban kapjon, vagy olyan termékekről kapjon üzenetet, az már egy másik Így van. szint lesz. Aha, És oké. a harmadik ilyen egyébként az automatizáció, tehát hogy most már az, hogy úgy átlagos ilyen industry standard trendek és best practices alapján egy automatizációt megépítsen egy AI, az már elérhető, és lassan az is elérhető lesz, hogy ezt optimalizálja. Tehát, hogy azt mondja, hogy használtad ezt az automatizációt az elmúlt fél évben, ezek és ezek a tapasztalatok, és akkor én ezt hozzá tudom igazítani a te közönségedhez. Tehát, hogy az általánosból eljutni a personalizált Uh-huh. automatizációkig, vagy personalizáltabb automatizációkig, ez is egy olyan trend, amit észreveszek, hogy egyre többen csinálnak, vagy próbálnak beépíteni. A következő pont az annyira nem újdonság, azt hiszem, hogy ez azért most már egy jó 10 éve velünk van ez a gondolat, de ma is erőset megy az, hogy már mobil világ van. Így van, és nem csak arról van szó, hogy mobilvilág van, hanem arról is, hogy amiről beszéltünk, tehát hogy nagy a zaj, és ki kell tűnni. Tehát az, hogy jól olvasható, nem csak design szempontjából, hanem szövegileg is, tehát hogy rövid, nem kertel, nem kerülgeti, ö, hanem egyből a tárgyra tér és közvetlen, ez egyre inkább, és egyre inkább a minimalistább dizájn felé tolódnak el a trendek, tehát, hogy minél kevesebb szöveg, minél kevesebb szín, minél kevesebb grafika, minél kevesebb ilyen extra dolog rajta, hanem csak az üzenet, egyértelműen, közvetlenül, direkten, és egy ehhez kapcsolódó releváns call to action. Türelmetlenek az emberek, nagyon sok az Így van. impulzus, és mindenki úgy, jó, ha kell valami, akkor van 6 másodperced, és azt hozd be. Mennyire van relevanciája azoknak az új generációs okos eszközöknek, mint mondjuk egy Vision Pro, vagy akár a nem sokára újra megjelenő okos szemüvegek, vagy bármilyen olyan eszköz, ahol a képernyő evolúciójával a különböző fogyasztandó tartalomnak is alkalmazkodnia kell majd a dolgokhoz, és nyilván az e-mail oda is elkíséri az embereket, hiszen az a belépő mindenkinek a netre, oda regisztrálsz, azt használod utána mindenféle felületekre. Egyelőre még nem láttam erre vonatkozóan olyan nagyon konkrét trendet. Az biztos, hogy ez a minimalista design, ez segíti elő. Tehát, hogy minél kevesebb olyan dologgal kelljen megküzdenie,
egy-egy új kijelzőnek vagy interfésznek, amit nem tud kezelni. Tehát, hogy minél egyszerűbb és minél minimalistább a struktúra és az e-mail mögötti kód és a felépítés, annál könnyebb egyik platformról a másikra áthelyezni és felhasználni. Egyébként csak egy gyakorlatias kérdés még, és utána mehetünk tovább, hogy hogyan kezelje ezt a koncepciót mondjuk egy ruhamárka, vagy egy olyan brand, akik erősen a vizualitásra építenek a kommunikációjukban? Ö, Ott nyilván, tehát, hogy vannak olyan brandek, meg olyan termékek, amiket elsősorban vizuálisan jelenítünk meg, de ott is minimalistán, tehát, hogy egy kép, ami egyetlen dolgot kommunikál, nem pedig egy galéria, nem pedig hosszú-hosszú képsorozatok, hanem mindig csak egy kép, és ez szöveggel megtámogatva, hogy az egyértelmű legyen, hogy az mire vonatkozik, mit akar lekommunikálni, mert ahogy mondtad, az emberek csak végigfutják 6 másodperc alatt az e-mailt, és eldöntik, hogy akarnak-e innen. Mindenkinek megvan most már az, hogy és egyébként erről fogunk beszélni, hogy az interaktivitás nagyon hasznos és jól működő tud lenni az e-mailben, de mindenki tudja, hogy nem az e-mail kliensében fog vásárolni, vagy bármit megcsinálni, hanem megnyit egy böngészőt, és azt kell elérni, hogy megnyissa azt a böngészőt, ahol már több tartalmat lehet neki mutatni. A harmadik pontunk pedig az interaktív elemek az e-mailben, és ezt az AMP technikát, technológiát, ez nekem is egy új dolog volt. Tehát szívesen veszem, ha erről mondasz valamit, és úgy egyáltalán ez mi. Tehát itt arra kell gondolni, hogy van benne egy GIF. Ö, Nyilván ö, túlzok. ö, De alapvetően nem jársz rossz nyomon. Az AMP technológia az érdekes, mert ahogy beszéltük, tehát hogy az e-mail egy kicsit ilyen követi a trendet, de valahogy nem ugyanabban a ritmusban. Tehát, hogy az AMP technológia az egy alapvetően mobilra célzott webkód technológia volt, a Google találta ki annak idején, hogy megpróbálja a régi weboldalakat mobilra optimalizálni anélkül, hogy az embereknek nagyon sok fejlesztői órát ebbe bele kellene áldoznia. Pont tavaly vagy tavaly előtt jött ki, hogy akkor ők most ezt visszavonultatják, és így elhagyják ezt az AMP technológiát, mert most már a modern internet, ez a web 2, 3, 4, X.0, Ja, az már elért odáig, hogy erre nincs igen. szükség, viszont az e-mail az még mindig egy olyan technológiai stackre épül, amiben ez az AMP technológia, ez nagyon hasznos, mert csökkenti az e-maileknek a méretét, tehát gyorsabban töltenek be, berak olyan interaktív technológiákat, amit egyébként egy weboldalon JavaScript-tel vagy hasonlóval oldana meg az ember, és ebből lehet interaktív interaktivitást berakni az e-mailbe, anélkül, hogy ki kelljen léptetni valakit ö, az e-mail környezetből. És ez azért fontos, illetve azért van szükség ilyen technológiákra, mint az AMP, vagy hasonló standardekre, mert minden e-mail kliens más. Minden e-mail kliens mást blokkol ki, máshogy jeleníti meg, máshogy rendereli, ezért jó ez, hogy van ez az AMP technológia, amivel egy standardet lehet használni, és akkor például egy termékkvízt, egy szavazást, egy hasonló interakciót, akár egyszerűbb játékokat is, tehát azt is láttam már e-mailben, hogy ilyen beágyazott játékok. Nyilván annak viszonylag limitált a felhasználása, de jó pofa dolgokat, és ez az interaktivitás, ez az, ami egyébként úgy általában stratégiai szinten még hogyha nem is az Igen, hiányzik. e-mailben, de az e-mailhez kötődve nagyon-nagyon sokat számít abban, hogy a zajon túllépjen vagy kilépjen az ajból az ember, mert ez beszélgetésre alakítja az e-mail kommunikációt. Tehát nem a közönséghez beszélek, hanem a közönséggel beszélek, és megduplázza a klikkelést, illetve az engagementet
szinte egyből az, hogyha az ember megkérdezi a közönségének a véleményét bármiről. A termékéről, az akármiről. Tehát, hogy a beszélgetést kezdeményezünk, az egy olyan pluszt ad, ami mélyíti a lojalitást, mélyíti az aktivitást. És igaziból az egész összefut erre a témára, vagy hát a negyedik téma, de ez nagy mértékben azonos az előző három ponttal, hogy a személyre szabottság, vagy adatvezéreltség, hiszen ezek az interaktív elemek az AMP technológiával, vagy maguk az AI trendek is mind a személyre szabottság, tehát ez az egyedi, hogy minden ember egyedi, és mindenkivel egyedi kommunikációt folytatunk, ebbe az irányba visz a trend. Így van, igen, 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 és ha eddig is szükség volt arra, hogy ne csak az e-mail címet és mondjuk a nevet gyűjtsük össze, hanem igenis figyeljünk oda a teljes life cycle-ben, hogy onnantól kezdve, hogy valaki feliratkozott, akkor figyeljük, hogy mire kattint, figyeljük, hogy mire reagál, figyeljük, hogy hányszor nyitja meg, hányszor olvassa el, milyen idő, tehát láttunk már olyat, hogy valakinek kiküldtünk egy hírlevelet, vagy egy e-mail kommunikációt februárban, és abból ő tehát kimutathatóan májusban konvertált, vásárolt. Tehát, hogy ezeket a dolgokat trendszinten és kontaktszinten is összegyűjteni és figyelemmel követni, ez nagyon-nagyon fontos, tehát, hogy arról van szó, hogy ne csak a közönségről úgy általában tudjuk, hogy mit szeret vagy mit nem szeret, hanem nagyon pici hiperszegmenseket létrehozni, akár 4-5 embert, akár 20-40 embert, tehát hogy attól függően, hogy ugye mekkora a teljes lista, és ehhez mérten hiperreleváns tartalmakkal megcélozni őket, mivel a személyességgel tehát mindenki megnyitja az e-mailt a nagymamától vagy a barátaitól. Egyre kevesebben nyitják meg az e-mailt egy brandtől, ha csak nem úgy kezelem a brandet, mint a barátomat, mint az ismerősömet. És ezt ilyen személyes kommunikációval tudom elérni, amihez viszont arra van szükség, hogy mélyen megismerjem az adott kontaktot, és hogy őt mi érdekli. Szerintem ezt érintettük. Mhm. Ez ez pár példán menjünk azért végig, hogy néz ki egy ilyen dinamikus tartalom létrehozás, vagy az adaptív időzítés. Ezt beszéltük. A, talán később még beszélünk az adattábla tisztításról, hogy annak mik a Igen, jelentőségei. igen, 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 szerintem oda visszatérünk. Oké. Nézzük meg akkor a második fejezetet, Hm? hogy oké, érintettük, hogy mi a trend, de hogyan is tedd ezt bele ma az életedbe, hogyan alakítsd át ezt a kommunikációs töltséred részeként, és valójában miért is fontos az, hogy egy CRM-ként gondolkodj az e-mail listáddal. A multi-channel koordináció, most nyilván szívesen átbeszélem én is, de mivel alapvetően te vagy a vendég kvázi ezen a beszélgetésen, vezess végig, hogy látod az e-mail helyét a marketing mixben, és hogy kapcsolódik a multi-channelhez. Hm? Hát ugye az e-mail az kicsit az e-mail feliratkozók az ilyen belső köre egy brandnek. Tehát, hogy vannak a rajongók közösségi médián, ahol egy algoritmuson kell átküzdenie magát az embernek adott esetben, még akkor is, hogyha egyébként meg lehet őket célozni, és nyilván tehát, hogy ezt lehet irányítani a brandnek, de egy e-mail az közvetlen. Tehát, hogy onnantól kezdve, hogy valaki feliratkozott, onnantól kezdve ő várja a kommunikációt, és meg fogja kapni a kommunikációt, tehát onnantól kezdve az már a mi felelősségünk, hogy az működjön. Tehát, hogy ez egy belső kör, amire építeni lehet, és érdemes, és mindig ezt mondom, hogy annak ellenére, hogy az e-mail infrastruktúrailag és kommunikációilag nagyon el tud különülni minden mástól, ez nem azt jelenti, hogy ez egy átjárhatatlan fal. Tehát, hogy az e-mail, az e-mail feliratkozókat össze lehet
csak weboldalról, közösségi médiáról és hasonló külső csatornákról lehet ugye összegyűjteni, tehát hogy ott kell jól kommunikálni ahhoz, hogy valaki fel akarjon iratkozni, és ugyanez visszamenőleg is, vagy visszafordítva is érvényes, tehát hogy az e-mailen keresztül föl lehet iratni közösségi médiás oldalakra, el lehet küldeni olyan tartalmakat, amit amúgy, tehát blogokat, vagy hasonló tartalmakat, amit amúgy nem olvasnának, vagy nem feltétlenül olvasnának, tehát hogy egymást támogatva egy olyan szimbiózis jön létre az e-mail segítségével, hogy, hogy az sokkal nagyobb hatást tud elérni, mint, mint egyébként külön-külön összeadva. Tehát, hogy egymás segítve ezek a csatornák nagyon-nagyon jól tudnak együtt dolgozni, ez a, az egyes részek összegének vagy egyes részek összege, hogy ennél még nagyobb eredményt is el tudnak Aha, érni. értek. A, egyébként a multi-channel jellegről, ha már beszélünk, mm, azt vettem észre, hogy a KKV szektorban egy nagyon gyakori kérdés, multinál is, de ott máshogy, a KKV szektorban nagyon gyakori kérdés, hogy jó, de miről beszéljek? Mert hogy a vezetők a legtöbbször ugye azonnali anyagi eredményt kívánnak minden tevékenységüktől. Érthető, így működünk. És az e-mail marketingnél is ez az elvárás, hogy jó, hát akkor minden héten küldünk 50 akcióról mindenkinek 100 levelet, hogy szét, és akkor vegyél azonnal, és miért nem vesznek? Tehát mi az az egészséges mix, amit üzenettípusok között mix, amit érdemes kommunikálni, figyelembe véve akár azt is, hogy mondjuk valakinek van egy Facebook vagy valamilyen fő social csatornája, és egy PPC tevékenysége. Mert ez egy jó induló mix, amivel el lehet indulni, hogy Facebook, LinkedIn, Instagram valami, PPC-vel, és mellette e-mail. Mi az egészséges üzenetmix, ahol a rendszerbe tartod az ember, de gazdasági eredmény is születik? Ö, az e-mail érdekes módon én azt veszem észre, hogy még mindig ez a 3 vagy 4 az egyhez arány. Ez a régen a közösségi médiában is ez volt ez az arany arány, hogy minden egy olyan üzenetre, ami a brandnek szolgáltat értéket, nyíltan, minden ilyenre 3 vagy 4 olyan üzenet menjen ki, ami viszont nem, amitől az olvasó úgy érzi, hogy ő kapott értéket, hogy ez neki jó. És ez valójában nyilván nem ez nem ilyen egyszerű, mert minden egyes interakció, minden egyes e-mail az a brandnek jó, mert a brand üzenetét hordozza, és adatot gyűjt az olvasóknak a preferenciáról, illetve érdeklődéséről. De amikor arról beszélünk, hogy hogyan kommunikáljunk, akkor egy e-mailben még mindig hogy küldj ki 3 vagy 4 olyan üzenetet, amiben adsz, és utána kérhetsz plusz adatot, hogy töltsenek ki egy űrlapot, utána kérhetsz, hogy kattints egy termékoldalra, és nem kell nagy üzenetekről, meg nagyon komplikált kampányokra gondolni, tehát hogy az e-mail, ahogy beszéltük, tehát egyre minimalistább, egyre rövidebb, egyre gyorsabb, tehát Ez egy hogyha blogpost mondjuk? igen, tehát hogy akár egy blogpost, akár egy ilyen behind the scenes, tehát hogy nagyon szeretik az emberek egyébként ezt a fajta tartalmat, hogy hogyan működik a brand, amit ők egyébként megvesznek, hogyan készülnek a termékek, ki van mögötte, tehát hogy ezt így kicsit személyesítsük a brandet, ez is egy nagy trend most már évek óta, hogy nagyon szeretik. Nyilván nem minden brandnél lehet ezt megcsinálni,
de még B2B oldalon is, mert akkor nem csak egy üzleti kapcsolatról van szó, hanem kihasználom azt, hogy megvan az e-mail cím, és akkor én kollegalitás, meg személyes kapcsolat is kialakítható, akár B2B szinten is, és akkor nagyjából ezzel a mixel indítanék, tehát egy 3 vagy 4 marketing üzenet és egy szélzesebb üzenet, és onnantól kezdve pedig folyamatosan mérném azt, hogy ez működik, nem működik, melyikből van több. Vagy az elmúlt hónapokban kérdeztük meg, illetve vetettük fel, hogy ha nem tudjuk, vagy nem tudjuk definitíven eldönteni, hogy mit szeretne a közönség, akkor kérdezzük meg tőlük. És kiküldtünk egy szavazást, hogy mit szeretnél látni a hírlevélben. Milyen Hát, tök jó. tartalmakat, és visszajöttek, és nagyon szívesen, és nagyon jó eredményeket értünk el. Mm, mivel ki fogunk futni az időből, itt egy pár dolgot, amit ilyen kisebb-nagyobb mértékben érintettünk, átugrok, és beszéljünk szerintem a CRM összekötésről, mint talán a következő ilyen legfontosabb kulcs elem vagy gondolat, hogy Mhm. nyilván az Active Campaign például, amit én is kedvelek, vagy én kedvelek nagyon, és jól ismerek, vagy ismertem, az kifejezetten egy CRM. Vannak olyan CRM-ek, amik kiszolgálják az email marketing funkciót, mint például a Pipedrive. És vannak olyan felületek, amik igazából csak e-mail küldésre fókuszálnak, mint mondjuk egy Sendinblue vagy a Mailchimp. De hogy mit is jelent ez az egész CRM szemlélet, ö, és milyen adatokat lehet benne tárolni, és milyen rendszerek tudják ezt mondjuk preferáltan csinálni ma? Erről beszélsz egy kicsit, kérlek? Igen, tehát hogy ez a CRM szemlélet lényegében ehhez a mélyebb adatgyűjtéshez kapcsolódik, ahhoz, hogy ne úgy tekintsünk egy e-mail listára, hogy van egy csomó e-mail cím, a hozzátartozó névvel, és ennyit tudunk róluk. Sokkal többet tudunk azokról az emberekről, akik az e-mailjeinket olvassák, és egyre könnyebb ezt az információt megtalálni, hogy hány e-mailt nyitott meg, mikor nyitotta meg, mire kattintott rá, és ebből kialakulnak nem csak a trendek, és nem csak a szegmensek, de egy adott kép. Tehát, hogy például egy B2B, egy nagyértékű B2B sales deal előkészítésekor borzasztóan hasznos, amikor a teljes, ezt úgy hívják, hogy data lineage, hogy látom, hogy az előtt, hogy a sales-es fölhívta volna, ő mit nyitott meg, mi érdekli, mire kattintott rá. És azt a sales meg tudja nézni, és azt tudja mondani, hogy jó napot kívánok, látom, hogy ez érdekli, és személyre tudja szabni a, A a megszólítást, jó. a megszólítást, így van, így van, így van, vagy akár a dílt is. Tehát, hogy ö, ö, sokkal mélyebb és texturáltabb lesz az a beszélgetés, mert nem egy ismeretlenként közelítem meg, hanem már ismerem. Tudom, hogy mi érdekli, tudom, hogy mi az, amire ráfókuszál, és erre tudok neki egy beszélgetést alapozni. Egyébként ezt a saját szélszeseink is megerősítették, amikor volt a váltásunk a CRM-ek között, hogy ez egy nagyon nagy előny vagy hátránya megléte, nem megléte, hogy ott az, hogy rákattintott, milyen leveleket nézett meg, ezek olyan plusz információt adnak, ami magabiztosabbá teszi a kommunikációt a Így szélszes van, így számára. van. És egy jó CRM rendszer, ahogy mondtad, az Active Campaign-be van beépített CRM funkcionalitás, a HubSpot ugye nagyon, nagyon híres erről, hogy ez egy ilyen minden egyben, ö, illetve nyilván, tehát hogy adat kapcsolatokon keresztül szinte bármilyen, vagy hát a standardizált e-mail platformokat hozzá lehet kötni egy külső CRM-hez. Nyilván az a legjobb, ha eleve be van építve, és eleve egy helyen lehet nézni mindent. Ö, De szerintem
erre még konkrét példát nem láttam, de erre például egy AI agent, vagy egy AI megoldás is hamarosan születni fog, ami azt tudja, tehát hogy magát a manuális átnézést és megértést azt le tudja rövidíteni azzal, hogy azt mondja, hogy igen, ez alapján, az adatok alapján ezt a kontaktot így érdemes megközelíteni, vagy megszólítani. És akkor ugyanez visszafele is, tehát, hogy egy szélzes, hogyha beírja a jegyzeteit, akkor azt később föl lehet használni e-mailekben is. Tehát ismét csak, tehát szimbiózis van, nem pedig silók. Oké. Okay. Nézzük meg a beszélgetésnek a végén azt a amúgy szerintem marhára értékes plusz egy diát, amire mindenképp szerettem volna, hogy jusson idő, vagy hogy talán ez az AI-os CRM-es gondolatok mellett a harmadik legjobb, mert ezt gyakran kérdezik, vagy kérdezték tőlem, amíg én szélszeltem, tudom, hogy szóba kerül, és hogy mik is a jó számok, mik is a fő KPI-ok, mit lehet várni egy e-mail marketingtől. Beszélsz egy picit a fő benchmarkokról, industry Mhm. benchmarkokról? Igen, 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 igen. Nyilván tehát, hogy alapvetően három olyan fő KPI van, az open rate, a click-through rate és a conversion rate talán, ami a legfontosabb. Ezt minden platform egyébként máshogy, vagy másnak nevezi, vagy máshogy számolja. Az open rate az viszonylag konzisztens, tehát nyilván hányan nyitják meg abból a kiküldött e-mailek közül. Ez a megnyitási arány, ez jelen pillanatban 20-25% az iparági átlag, ami jól látja. Tehát, hogy mekkora zajban kell jól kommunikálni e-mailen. A click-through rate az a De kattintási ez arány. csak, hogy a kevésbé rutinos szakértők számára kontextust adjon, ez azt jelenti, hogy 100 darab kiküldött levélből 20-at nyitnak ki, tehát 5-ből egy, amit kinyitnak. Így Tehát van. egyáltalán Így emberi van. szem elé kerül. Oké. Így van. Így van. Így van. Így van. Ö, ebből jön a click-through rate, ami a matematikailag úgy kell Kinyitott. kiszámolni. Így van, hogy az egyedi kinyitások és az egyedi kattintásoknak az aránya. Ö, ö, ez 2 és 5% között van, tehát hogy ez ugye még kevesebb, tehát hogy ez az, ami viszont ez a click-through rate, ez a legpontosabb iránymutatója annak, vagy teljesítménymutatója annak, hogy mennyire sikeres az email marketing. Mert a conversion rate, amit egyébként klikkelésnek is hívunk, az a konverziós arány, ez 1 és Az 3 már százalék között van. kívül történik a te Így van, rendszered. nem, tehát hogy ez a conversion rate, ez lényegében a klikkelés, tehát hányan klikkelnek, ez 1 és 3% között van, viszont ez azt is magában foglalja, hogy hányan klikkelnek többször. Tehát, hogy Oké. ez ilyen mozgató, ezért ez a CTR, ez a click-through rate, ez az egyedi megnyitások és egyedi klikkelések aránya, ez mutatja a legpontosabban azt, hogy mennyire sikeres egy e-mail kommunikáció. Ö, Van ugye nyilván a listának a növekedése, ez 1 és 3% között van havonta, tehát ez egyértelműen külső De ez kommunikáció organikus. múlik. Igen, Aha. igen, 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 igen. Ezt lehet nyilván időszakosan boostolni nyereményjátékokkal, meg ilyen hasonló lead mágnesekkel és hasonló dolgokkal, de alapvetően 1-3%. Ö, ez főleg azon múlik, hogy mennyire jól, mennyire könnyen tudnak feliratkozni, és mennyire jól kommunikálja le a brand azt, hogy mit kapnak azzal, hogy feliratkozzanak. Mert ez is egy tranzakció, tehát ő megadja az e-mailjét, amiért kap valamit, és ezt a tranzakciót ezt kellőképpen el kell adni. A kézbesíthetőségi arány, ez egyre kevésbé releváns, mert most már mindenkinek van e-mailje, és most már nem nagyon, tehát hogy most már nem nagyon ö, Tűnnek el nagy így van, mennyiségben. és nem nagyon Meg nem ilyen szutyok, mit tudom mm, én, freemailes, ezer freewheel-es, éves így van, így van, így dolgok. van, így van, és Igen. a hackerek sem operálnak már ilyen fake e-mail címekkel, illetve a spam jelentések aránya, ami ugye fontos, tehát hogy az egy
arra nagyon érdemes odafigyelni. Általában nem szokott egyébként most már, tehát most már annyira a mindennapok része az, hogy e-mailben marketing kommunikáció folyik, de nagyon érdemes odafigyelni, mert ez egyszer, hogyha megborul, akkor azt nagyon nehéz és nagyon hosszú idő kijavítani, mert az összes e-mail szűrő, e-mail szolgáltató olyan algoritmusokkal dolgozik, tehát hogy ott már nincsen manuális felügyelet, hogy onnan kijönni nagyon nehéz. De ez egyébként nem szokott, tehát főleg, hogyha megbízható platformot használ az ember, akkor ez a Itt nullához ehhez konvergál. muszáj valami kontextust adjak, mert szerintem ez egy másik ilyen kritikus kulcsinformáció, amit főleg azok az emberek, akik nem jártasak az e-mail világában, nagyon be tudnak nézni. Úgynevezett fekete listák vannak. Fekete listákat kezelnek azok a nagy szolgáltatók, mint a Google, vagy a Telekom, vagy olyan cégek, akik DNS szervereket üzemeltetnek, mindegy, amik ilyen, megmondják, hogy mi merre megy az interneten, ilyen közlekedési rendőrök ezek a DNS szerverek. És a fekete listákra akkor kerülsz föl, hogyha különböző negatív szignálokat kap a te e-mail kiküldő szervered. Tehát ha a te e-mail kiküldő szerveredről sokszor küldesz olyan dolgot, amit az emberek szemétnek jelölnek, akkor előbb-utóbb a Google, vagy valamelyik nagy e-mail szolgáltató, a Yahoo, vagy a Microsoft azt fogja mondani, hogy te fekete listás vagy. És a legtöbb ilyen nagy szerver utána gyorsan átmásolásra kerül, tehát ők utána lemásolják egymás között ezeket a jelöléseket, és óriási erőfeszítés lekerülni egy fekete listáról, és az a gond, hogy nem csak a te szervered, hanem a domain neved is fekete listára kerül, tehát hogyha mondok valamit, a marketingastro.com, tehát akkor az összes kollégánk minden levele az már egy előzetes extra szűrőn kell átmenjen, és kevésbé valószínű, hogy mondjuk ügyfelek megkapják a leveleket. Tehát ez a fekete listázás, ez egy rohadt veszélyes dolog, amit azok az emberek, akik mondjuk 5-10-20 évvel ezelőtti információk alapján akarnak dönteni az e-mail marketingjükről, azt mondják, hogy ha lesz a rom, veszek egy e-mail listát az XY-tól, belevágom, aztán nyomjunk ki 1 millió e-mailt a hónapban, azt jöjjön a vásárlás. Már nem ez van, ez már nem működik, nagyon magasak a kerítés falai, már nagyon szigorúak ezek a spam kontrollok, és nagyon könnyű elhassalni egy ilyenen, és akkor megy a kukába a teljes domainnév. Tehát nem csak a szerver, a teljes domainnév. Az e-mail kiküldő szoftverek például azért kényesek erre, mert hogy nekik az egész szerver struktúrájukat tönkre teheti, hogyha valaki szétszpemmel az ő címéről valamit, tehát hogy ez egy nekik veszély. És itt a plusz egy gondolat, hogy mindezzel együtt viszont Magyarország és az Európai Unió máshogy működik, mint Észak-Amerika, vagy Dél-Amerika, például Brazília, vagy akár az ázsiai területek. Tehát, hogy más a spamelési szokás, és például az államokban nagyon-nagyon-nagyon sokkal több szemetet küldenek, mert hogy ott nincsenek olyan, most van ez a California Act, de nincsenek olyan szigorú szabályok, elvárások, szűrők. Például ott a teleszélsz is nagyon máshogy van megítélve. Tehát ettől függetlenül érdemes tudni a piacodat, de Magyarországon vagy az Európai Unióban ott nagyon magas a kerítés. Ehhez esetleg van valami extra gondolatod? Mindent elmondtál igazából, igen, tehát hogy van ennek egy technológiai része, meg van egy jogi része, és minél inkább ugye az ember az e-mail címével regisztrál, nem csak valakinek a hírlevelére, de mondjuk egy ügyfélkapuba is, ezért az személyes adat, és ezt a GDPR és hasonló jogi keretrendszerek nagyon komolyan veszik, és emiatt az e-mail szolgáltatók nagyon komolyan veszik, hogy csak releváns üzeneteket kapunk. Ezért tűntek el azok vagy csökkentek le minimálisra azok a régi ilyen e-mail spamek, meg scamek, mert ezeket automatikusan megfogja, hogyha nem egy ellenőrzött, kontrollált és jól karbantartott környezetből érkezik az e-mail. Nézzük meg a záró gondolatot, aztán az összefoglalást, hogy a,
Az e-mail marketing, mint bármilyen online kommunikáció, ugye nem lehet már egyszer meg se hozni az oldalad, azt úgy marad. Az e-mail se olyan, hogy építek egy szekvenciát, azt úgy marad. Szóval hogy néz ki a folyamatos optimalizálás? Folyamatosan figyeljük, tehát a folyamatos riportálás, tehát hogy legalább havi egyszer, de hogyha ennél sűrűbben kommunikál valaki, akkor akár 2 hetente is figyelni kell ö, azt, hogy dinamikusan be lehessen avatkozni, hogyha bármi olyan változás van, tehát hogy erre pont most 2 példa is volt az elmúlt 3 vagy 4 hónapban, hogy azt vettük észre, hogy csökkennek az eredmények, mert megváltoztak az olvasóknak az olvasási preferenciái. És nagyon érdekes volt, hogy két különböző brand és két ellentétes irányban. Tehát egyiküknél a, a hosszabb e-mailből, amit imádtak korábban az olvasók a rövidebb felé, a másiknál pedig a rövidebből a hosszabb felé mozdultak el, és hogyha ezt nem figyeljük, és nem avatkozunk be gyorsan, akkor elvesztettük volna a közönségünk egy részét. De így, hogy gyakorlatilag 1-1,5 hónap alatt ezt meg tudtuk fordítani, hogy felállítottuk a hipotézist, leteszteltük a hipotézist, és megváltoztattuk azt, hogy milyen üzeneteket küldünk ki. Ezzel gyakorlatilag vissza tudtuk fordítani, és hiba határon belül tudtuk tartani azt az elmozdulást. Illetve tehát ezek a rövid távú trendek, tehát mindenképpen a rövid távú trendekre nagyon oda kell figyelni, de nagyon fontosak a hosszú távú trendek, mivel az e-mail alapvetően egy hosszú távú platform, és az értékét kompozitáltan hosszú idő alatt mutatja meg igazán. Tehát negyedéves, féléves, éves stratégiai felülvizsgálatok mindenképpen szükségesek ahhoz, hogy a nagyobb képet is lássuk, és a nagyobb trendeket is tudjuk figyelni, megkövetni. Akkor egy utolsó záró gondolat, hogy mik is a kulcsinformációk? Összefoglalod, vagy foglaljam össze én? Összefoglalod? Hm? Összefoglalom persze, tehát, hogy ahogy arról beszéltünk, tehát, hogy most már nem kérdés, és most már nem, tehát nem opcionális az, hogy adatvezérelt megközelítés kell, és annak is azt ki kell szolgálni. Tehát, hogy ahhoz, hogy egy e-mail kommunikáció sikeres legyen és növekedni tudjon, ahhoz az kell, hogy ismerjük a közönséget, ismerjük a kontaktokat, tehát, hogy abban a pillanatban, hogy én megnyitok az e-mail platformon belül egy kontaktot, ott legyen minden információ az, amit én összegyűjtöttem róla, hogy mi érdekli, milyen szegmensekhez tartozik, miről akarok vele kommunikálni, stb. Ez kell ahhoz, hogy a personalizációt ki tudjuk alakítani, és personalizáció nélkül nem lehet fenntartani az érdeklődést, tehát csak úgy kommunikálni bele a világba már nem lehet. Automatizmusok nélkül viszont nem fenntartható a növekedés, tehát mindenképpen automatizmusokra is rá kell szánni az időt, illetve a stratégiát, mert anélkül nem fenntartható a növekedés. Manuálisan már nem lehet egy e-mail listát növekedésben tartani. A multi-channel szimbiózis erősíti azt a fajta elköteleződést és márkahűséget, amit aztán az e-mail a sajátosságain keresztül ki tud aknázni, akár hosszú távon is, és mindezeket pedig folyamatosan tesztelni és optimalizálni kell, ahogy arról beszéltünk, tehát hogy a rövid és hosszú távú trendeket egyaránt, mert a közönség egészen addig aktív és lojális, amíg ő úgy érzi, hogy ez neki jó. És ezt fenn kell tartani, és ha megváltozik annak a fogalma, hogy ő mit érez jónak, akkor arra reagálnia kell a brandnek, akár szegmens szinten, akár lista szinten. Ja, az e-mail is egy párbeszéd, és Így van. már egyre jobban megoldható a személyes párbeszéd. Jól van, kösz szépen. Nézzük meg a záró gondolat után, nézzük meg a szavazásnak az eredményét. Kérlek, hogy Alexa azt fed fel az embereknek, és nézzük meg, hogy hol tartunk az egésszel. 3 kérdésünk volt. Az első, hogy melyik e-mail marketing trend lesz a legfontosabb 25-ben? Automatizáció, a személyre szabottság vagy képek, videók dominanciája a kampányokban. Senki nem ugrott be a 3-asnak, és szétválik tehát
Nem is tudom, hogy szét lehet-e választani az automatizációt és a személyre szabadságot, mert hogy mind a kettő a trend része, de talán ha nekem kéne megvilágítani úgy, hogy nem vagyok e-mail szakember, vagy nem vagyok ebben már benne hétköznapi szinten, én azt gondolom, hogy a személyre szabadság az, ami már itt van, és az AI, ami még érkezik. De érdekel, hogy te ezt hogy látod. Igen, tehát tehát jelen pillanatban könnyebb és praktikusabb a személyre szabásra és personalizációra koncentrálni, de nagyon fontos az automatizáció is, és az átgondolt automatizáció, a personalizált automatizáció, tehát hogy nem csak arról van szó, hogy megcsinálok 16 e-mailt, és az 16 nap alatt minden nap egyet kidobok, és akkor azzal leautomatizáltam a dolgot, hanem néha igen komoly, akár programozási logikát kell beleépíteni, tehát hogy ez a figyelje azt az automatizáció például, hogyha amúgy kapott egy másik automatizációból vagy kampányból a kontakt már egy e-mailt, akkor azt figyeljen, és akkor inkább csúsztassam el egy-két nappal a következő e-mailt a workflow-ban, mert akkor nem tűnik úgy, hogy spamelem, és hogy túl sok e-mailt kap tőlem. Tehát, hogy ezekre a dolgokra oda kell figyelni, és ezeket az automatizációkat úgy kell megépíteni, hogy figyelembe veszem a közönség preferenciáit, illetve a más automatizációknak a futását. De elsősorban igen, tehát hogy a személyre szabott üzenetekkel és personalizációval lehet kitűnni a tömegből és az ajból. Miért van szükség a mélyebb adatgyűjtésre? Közönségszegmentálás, hiperreleváns tartalom vagy remarketing optimalizálása. Itt szerintem azért érdekes mód a közönségszegmentálás, ami a legnagyobb szavazatszámot kapta, ami szerintem már nem az az elsődleges szempont, hanem inkább a relevancia, és talán az egy ilyen tanulsága a mai napnak, hogy már ö, régebben, amikor mondjuk én még csináltam e-mailes kampányokat, 4-5 éve ilyesmi, akkoriban még volt relevanciája annak, hogy azért építek össze egy, nem tudom, egy kicsi célközönséget, mert tudom, hogy van, aki érdeklődik a mogyoros csoki iránt, és van, aki meg a gumicukrok iránt érdeklődik, és akkor tudom, hogy mogyoros csokis vagy gumicukros levelet fogok küldeni nekik. Viszont ma már ezt az információt, főleg, hogyha mesterséges intelligencia dolgozik majd a rendszeren, ő már magában ezt kezeli, és a relevancia az tényleg arról fog szólni, hogy az üzenetemnek, tehát a piros képre jobban reagáltál, de ezt kiegészítheted, vagy hogy látod te, de hogy a piros képre jobban reagálókat teszem be oda, a másikban meg berakom a fénykép nélküli embereseket, a harmadikba pedig berakom a gumicukor tavaly kijött legújabb verziójának kedvelőit, és ki fog jönni a három szegmens közepén egy arc, aki meg fogja kapni azt a levelet, amire ez a három igaz, de a másik, aki meg a csokisat szereti, és a másik halmazban, tehát, hogy már a logikából lehet, hogy több száz szegmens sem lesz, és valahogy programozottan egyedi üzeneteket kell tudjak küldeni nekik. Így van, így van, így van, így van. Valahol egy picit talán trükkös volt a kérdés, mert nyilván a hiperreleváns tartalmakhoz szegmentálásra van szükség, de a szegmentálás már nem úgy működik, mint régen működött, hogy az egy nagy listát több nagy szegmensre osztottam föl, hanem tényleg ilyen egy-két emberes, nagyon dinamikus szegmensek, gyakorlatilag tegelés alapon, vagy interakciós alapon, és akkor erre építve kell hiperreleváns tartalmakat gyártani. Úgyhogy igen. Oké, és hogyan építs be az e-mail marketinget a stratégiádba? Ez egy önálló csatorna, ez legyen az alapja a mixednek, vagy egyéb közösségi médiával kombinált dolog legyen. Szerintem amúgy, ha valakinek nincsen még e-mail marketingje, az a legjobb lépés, hogyha az e-mail csatornára egy mikrokonverzióként goldol, tehát az, hogy tehát, hogy az elején a legfontosabb az lesz, hogy szerezd meg az e-mail címet, nem az, hogy mit kezdesz vele. Tudom, hogy ez ilyen bután hangzik, hogy jó, és akkor minek van ott, csinálj egy darab
olyan üdvözlő szekvenciát, amiben elküldesz 3-5 üzenetet az embernek egy hét alatt. Szia, kösz, hogy feliratkoztál, itt vannak tartalmak, hogy mit érdemes tudni rólunk. És inkább arra menj, hogy épüljön a listád, mert 50 e-mail címmel nem sok mindent lehet kezdeni. Tehát kell pár száz vagy egy-két ezer, hogy igazán megmozduljanak a dolgok. Tehát inkább arra menjél, hogy legyen valamilyen taktikát, hogy hogy szerzed meg az első e-mail címeket, és utána lehet Így van. finomítani ezt a dolgot. Így van, illetve ha még nincs e-mail marketing, akkor ez egy tökéletes lakmuszteszt arra, hogy mennyire tudsz jól kommunikálni amúgy. Tehát, hogy mennyire érdeklődnek az emberek. Mert ahhoz, hogyha valaki, amit mondtál, ez egy mikrotranszakció, lehet, hogy nem vásárolt, lehet, hogy nem konvertált a üzleti értelemben, de megvette a te kommunikációdat azzal, hogy kifizette az ő e-mail címét. Ja, és ez egy nagyon értékes dolog. Meg kell becsülni. Az e-mail Így van. cím az olyan, mint az internet digitális világában a te saját lakásod a térképen. Tehát az Így a van. tiéd, az a leginkább tiéd a különböző terek közül. Egy Facebook is már az előszobája inkább a lakásodnak, ahova beengedsz mindenféle embereket, meg kiraksz dolgokat. De az e-mail cím az a hálószobád, és oda nem engedsz be akárkit. És ez egy jó hasonlat szerintem érteni. A kín, a többi az utca, az a honlapok, meg a social terek, de az e-mail az a privát tér, és oda azért az ember megválogatja. Persze, bedobják oda is a levélszemetet, de azt összetéped, vagy kínhagyod a ház előtti kis kukába, már be se viszed a házba. Tehát azt végig gondolja az ember, hogy mit enged be. Oké, hát kösz szépen, akkor a végére értünk a beszélgetésnek. Ha van még kérdés, akkor abszolút bátorítalak titeket, hogy tegyétek fel őket, mert így lesz lehetőség, hogy igazán rólatok szóljon ez a beszélgetés. Egyébként pedig addig elmondom, hogy ez volt a 38. beszélgetésünk, a jövő héten pedig a 39. eseményünk lesz ebben a sorozatban, ami mondta Alexa a beszélgetés előtt, de ha jól emlékszem, Használd valami. a munkavállalóid LinkedIn profilját lead szerzéshez. Ja, tehát megint a LinkedIn-es leades. Kösz szépen a gyors segítséget. LinkedIn, lead és munkavállalók profilja. A dolgot az drive-olja, hogy a LinkedIn elég sok energiát tesz abba, hogy ellehetetlenítse az avatar használatot, ami nem feltétlenül probléma, viszont nyilván a volumen eléréshez nekünk azért szükségünk van arra, hogy használjuk, utilizáljuk a felületet, és erről fogunk beszélgetni a jövő héten. A kérdések hiányában pedig akkor köszönöm szépen, Greg, hogy itt voltál, kiváló anyagot összeraktál, és a tudásodat megosztottad a csapattal. Alexának pedig köszönöm a produceri tevékenységet, és jövő héten találkozunk.